Például az is megtörténhet, hogy hegyeket találjunk a föld alatt is. A mountain bike eredeti jelentése ugye az, hogy hegyi kerékpár, nálunk mégis föld alatti versenyt rendeztek. Világviszonylatban is egyedülálló kerékpárversenyt rendeztek Budapesten a Kőbányai Sportközpontban. A rajt pillanatában még minden a hagyományos módon zajlott, utána azonban egyik versenyző sem tudta pontosan, hogy mire is számíthat. Mindössze annyit, hogy hamarosan egy alagútrendszerben találják magukat. Kőbányán az egykori mészkőbányászatnak köszönhetően egy 30 km hosszú járatrendszer maradt, és ha már a sportközpont alatt fut, egy része, a szervezők egy évvel ezelőtt gondoltak egy nagyot, és megszervezték az első föld alatti versenyt. Ez itt kihasználatlanul áll gyakorlatilag 150 éve, és hát úgy gondoltuk, hogy ez jó móka lenne, mint a föld alá hozni bringásokat. A hely adottságai miatt az Underworld kupán a hegyi kerékpárosok indulhattak, és bár ők jelentős színkülönbségekhez szoktak, mégis igazi kuriózumot jelentett számukra a 3 km hosszú pálya. A föld alatti táv teljesítése a sok derékszögű kanyar miatt látszólag sem volt könnyű feladat. A pincerendszert ugyan kivilágították, de egy-két adrenalinszín növelő sötét szakasz azért maradt. A szervezők 5 futamot indítottak, a profiknál a 2009-es esztendő magyar bajnoka Burucki Szilárd lett a győztes, aki elégedett volt győzelmével, de egy kicsit könnyebb pályára számított. Elég jó technikás volt, meg bemenni a pincerendszerbe, ott egyből így sötétség várt minket, úgyhogy elég ilyen kis misztikus, érdekes volt ez a rész, sok kanyarral. És már végére már jobban is csúsztunk, mert behordtuk a sarat kinti részről, úgyhogy egyre technikásabb lett, meg úgy fáradtunk is a végére. Úgyhogy eléggé megpróbáltatás volt. És intenzív volt nagyon ez a verseny. A téli szájokrosszakákhoz tudom hasonlítani, hogy végig nyomni kell egy jelen szinten, mert pihenni nem nagyon lehetett ezen a pályán, mert nem volt benne szinte semmi lejtő. A verseny sikere egyértelmű. A folytatás a szervezők szerint szinte biztos. A változás talán csak annyi lesz, hogy egy még hosszabb föld alatti szakaszra számíthatnak az indulók.